Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság náluk. Hogy az én értelmezésemben nézem a lelkitársakat. Ők azok, akik egy lélekcsaládból származnak, vagy legalábbis olyan lélekszerződést kötöttek, amiben azt vállalták, hogy ebben az életben segítik, támogatják egymást az életfeladatuk megvalósításában. És ez nem mindig kellemes módon van, nem mindig kellemes módon történik, mert a legtöbbször a jóból nem tanulunk, hanem csak a fájdalmak és szenvedések azok, amelyek rávisznek bennünket arra, hogy tisztán magunkban nézzünk. Na, ennyi az, ahogyan én vélekedek egy lélektársi kapcsolatról, és ahogyan én tudásom szerint ez van. Úgyhogy megnézzük, hogy az a lélektársnak a kapcsolata, akiknek az energiáját most itt látni fogjuk, náluk mi a helyzet, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, hogy áll jelenleg a kapcsolatuk. És ők lehetnek akár munkatársak, párkapcsolatban lévők, szülő-gyermek, majd meglátjuk, hogy melyik jön, milyen energia érkezik, és nem is feltétlenül férfi-nő kapcsolatáról van szó. Úgy tűnik, hogy itt mindkét részről félelem van, ami időről időre felüti a fejét ebben a kapcsolatban. A félelem tulajdonképpen attól, hogy a másik igazat mond-e, a másik őszinte hozzám, hogyan, mit mond, az tényleg úgy van-e, és főleg azzal kapcsolatosan, hogy a találkozás, illetve hogy amit a női jelölővel jelzett személy felé kommunikálva van, illetve vagy az ő megélése szerint. És itt nagyon fontos a megélés, mert hogy például a lélektársak abban tudnak segíteni, leginkább abban tudnak segíteni, hogy minket rádöbbentsenek arra, hogy mivel van a bajunk, miért nehéz az életünk. Mert általában, hogyha jól megy, könnyedén megy az élet, és nincsen semmi problémánk, már úgy lelkileg úgy értem, tehát nem az anyagiakról gondolom, meg nem arról, hogy most milyen szerepet mutatunk, meg milyen arcunkat mutatjuk a külvilágnak, hanem hogyha belülről jól érezzük magunkat, akkor ott nincs szüksége a lélektársnak a megjelenésére, ott nem kell neki, ott nincsen pillanatnyilag feladata, majd később valószínűleg lesz, amikor ezt mondjuk így be van tervezve, hogy lerombolja. Tehát, hogy amikor lélektárs megjelenik, akkor ott biztos valamilyen kellemetlenség, vagy már erős fájdalom mutatkozik az emberben, lehet a férfi vagy nő, bármelyikőjük is, és ennek a visszatükrözésére jön. És ezt úgy kell érteni, ezt a visszatükrözést, hogy csinál valamit a másik személy, és bennünk ez nagyon negatív érzést vált ki. Dühösek vagyunk rá, haragszunk miatta, emlékeztet bennünket valakire, ennek nem is mindig vagyunk a tudatában, de valójában így történik meg a visszatükrözés, hogy olyan, minthogyha mi már ilyen dolgot megértünk volna, vagy egyszerűen csak reflexből elkezdünk negatívan reagálni rá. Na most ez az, amikor így reagálunk valamire, akkor ez az, amiért ő az életünkbe jött, hogy ő kiugrassza a nyulat a bokorból, és tulajdonképpen mi elkezdjünk ezzel foglalkozni, hogy de hát miért reagálok én így rá. És itt ez a lényeg, nem az, hogy a másik mit csinál, hanem hogy én mitől vagyok dühös. Miért dühít ez engem, hogy ő mit csinál? És akkor meg kell keresni. És ez nem lehet csak úgy elintézni azzal, hogy azért, mert szerintem ez rossz dolog. De mitől rossz dolog? Honnan ered ez a vélemény, hogy rossz dolog? Kinek a véleménye?
és akkor ezt így végig lehet venni. Tehát a lélektársnak tulajdonképpen ilyen szerepe van, ő ezért jön az életünkbe, és így mutatja. És néha a kommentekben is olvasok olyan kérdést, hogy mi honnan tudjuk, hogy mi az életfeladatunk. Sok ilyen apró van, de az életfeladatunk alapvetően ezeknek a sok ilyen apróságoknak a felismerése. Ha valakihez kapcsolódik, akkor annak a megértése, hogy hogyan kapcsolódunk ahhoz az eseményhez, és utána megbocsátás, és a megbocsátással együtt az egész eseménynek az átadása a teremtőnek, tehát hogy elengedni. Ez az életfeladatunk, és mindenkinek más, és én itt, amikor példákat elmondok, akkor mindig egy-egy életfeladatot, egy lehetséges életfeladatot hozok fel példának, azzal, hogy aki tényleg szeretne magának jobb életet, mert hogy ez, ahogy szoktam mondani egyéni beszélgetések során, hogy a boldogság az egy mellékterméke annak, hogyha megcsináljuk az életfeladatunkat, mert hogy jobbá válunk általa, örömtelibbé válunk általa, úgyhogy ezért is csinálom a videókat is. Tehát itt ebben a kapcsolatban az látszik, hogy itt van a féltékenység, a félelemnek az energiája, és a félelem attól, hogy most őszinte, a másik igazat mond, a másik vagy becsap, vagy hazudik, és amikor ez felmerül, akkor az a kérdés itt magunkkal szemben, hogy miért vagyok ilyen bizalmatlan, honnan ered a bizalmatlanságom. És amikor ez kiderül, hogy honnan eredne, akkor azon kell sokat gondolkodni, és emlékezni, hogy honnan van, mi volt ott, mi történt. Na de mit akkor megnézzük, hogy itt ebben a helyzetben miről van szó, mi ez a hamisság, mert hogy itt középre jött ki, és itt néhány esetben arról is lehet szó, hogy azért van itt a félelem, hogy hazudik és nem mond igazat, mert például az lehet, hogy arról nem mond igazat, hogy őt nem érdekli a pénz, ő jól megvan anélkül is, és igazából csak az érzelmek a fontosak. Ez eredhet abból is, hogy van valakinek egy rossz tapasztalata, és állandóan ennek a bizonygatására van szüksége, de abból is eredhet, hogy tényleg itt anyagi különbség lehet a két személy között, és azt nem tudja, hogy most ő tényleg őt magát kedveli, tényleg ő maga miatt van vele, vagy esetleg a remélt haszon miatt. És ha ilyenről van szó, akkor nagyon fontos ezt mindenképpen tisztázni először magunkban, és utána pedig a másik személlyel. És lehet ennek a kapcsolata azzal, hogy például olyat is olvastam már többször, hogy a találkozásnak a elmaradásának az oka az, hogy nincs rá elég anyagi forrás, és itt ugye azt mutatja, hogy vajon igaz-e ez, amit mond a másik, vagy nem igaz, és akkor itt ez lenne a feladat ezzel, hogy akkor kezdjük meg magunkban vizsgálni. Na még itt az özvegyasszonyra kérdezek rá, hogy ő, igen, ezt mondtam, hogy ő nagyon szeretné, hogyha találkozás lenne, nagyon szeretné azt, hogy összejöjjön a kettejük között itt ez a találkozás, de vajon igaz az, ami elhangzik, vagy valamilyen más kötöttség áll az útban, és amiatt nem jön össze a találkozás, és itt akkor, amit elmondtam, az lenne a célszerű feloldani, vagy elkezdeni legalább feloldani ezt a blokkot, ami itt kettőtök között állna. Megnézzük még akkor, hogy milyen gondolatok vannak egymással kapcsolatosan ebben a lelkitársi kapcsolódásban.
Kettőt kérjük szépen, és akkor a férfi mit gondol a nőről? Mit gondol a férfi a nőről, és a nő mit gondol a férfiről? Kérek szépen az állandóságra, vagy bővebben. És itt a férfinak lehetnek olyan gondolatai a nővel kapcsolatosan, hogy túl sokat gondolkodik, vagy vár el a nő azzal kapcsolatosan, hogy házasságban, vagy egy elkötelezett kapcsolatban az anyagiaknak a rendezése, vagy ha valamelyikőjük mondjuk párkapcsolatban van jelenleg is, akkor ott a vállás körüli anyagiak rendezése az majd milyen következményekkel jár, tehát túl sokat gondolkodik a férfi szerint a nő ezen, vagy túlzott elvárásai vannak. Tehát lehet, hogy mondjuk a férfi szerint nincsen esélye annyi részt elhozni a közös vagyonból mondjuk, és akkor ez csak egy példa, nem erről van szó, csak egy példa arra, hogy megvilágítsam, hogy milyen jellegű itt az ő gondolata a nővel kapcsolatosan. Tehát a nő, mind ahogy itt az előbb is látszott, itt az anyagiak körül forognak a gondolatok, és a kapcsolat jellegét is ez adta meg, és itt a férfinál itt van megnyilvánulva, hogy itt az érzelmek kicsit háttérbe szorulnak, háttérbe vannak szorítva, még akkor is, hogyha eléggé stabilnak tűnnek ezek az érzelmek, legalábbis a férfi részéről, és sokkal inkább az anyagiak vannak előtérbe hozva, illetve az ezzel kapcsolatos neheztelések vagy problémák a férfi gondolata szerint. A női oldalról meg azt látjuk, hogy ő benne ott van és ezért gondoltam itt a példánál is, hogy a női oldalon meg az látszik, hogy ő itt a családi dolgokkal kapcsolatban vannak neki félelmei, vagy féltékenysége tulajdonképpen. Ha megnézzük, hogy mi ez a ház itten. És a féltékenységre. Bizonytalan amiatt is, hogy a férfi mit gondol, vannak-e még vágyai, akar-e bármi újat itt kettejükkel, vagy pedig beleragadt ebbe a vagyonmegosztásba, vagy beleragadt abba a családi ideába, a családi értékrendszerbe, ami a nő szerint nem pozitív, nem emelő, hanem az egy ilyen visszahúzó, veszteséggel járó, legalábbis a kettejük kapcsolatára veszteséggel ható dolog. Úgyhogy tulajdonképpen mind a kettejük az anyagi gondolata az anyagiak körül forog, csak más-más megközelítésből, de ugyanaz a lényeg. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzelmekkel vannak. Bár itt ugye a férfinál látszott már, hogy ő neki azért vannak érzései, amit egyelőre próbál háttérbe szorítani. Nézzük akkor, hogy mi van itt a férfi érzéseivel és a nő érzéseivel. A férfinál az új kezdet, az új érzelmek, azok eléggé felkavaróak, mondjuk így. Na nézzük ezt a gyermeket.
lehetséges, hogy hát, mint ahogy mondtam, háttérbe szorítja az érzelmeit, aminek oka lehet az, hogy vannak függőségei, amit viszont elé sorol, tehát hogy egyelőre a függőségeiben menekül és nem meri megélni az érzéseit, vagy pedig, amiről még itt szó van, az, hogy ha itt hármas kapcsolatról van szó, akkor rengeteg vita és veszekedés van az otthonában, nem is biztos, hogy hármas kapcsolat, tehát lehet úgy is, hogy a szülőkkel van neki, vagy a családjával van neki olyan vitája, ami azért van, mert ők nincsenek megelégedve a választottjával, vagy hát a női lélektársal, és itt emiatt aztán úgy dönt, hogy az állandó veszekedés elkerülése érdekében egyenlőre háttérbe szorítja az érzéseit, és igyekszik hát mondjuk elütni azt ilyen kisebb-nagyobb hazugságokkal, vagy nem tudomást venni ezekről ilyen kisebb-nagyobb hazugságokkal, füllentésekkel. A női oldalnál pedig az látszik, hogy ő, hát én úgy mondanám ezt, hogy ő egyre inkább belesüpped ebbe a szerencsétlennek érzem magam energiába. Tehát, hogy itt semmi nem jön össze, meg már ez is megint, hogy úgy alakulnak a dolgok, és nem lesz itt semmi. Nézzük a veszteséget. És az utazást. Mert a múltban is volt már ilyen, láttam én már ilyet a múltban is, és az is így végződött, és egyébként a férfi az nem is biztos, hogy akar rendes kapcsolatot, hanem csak egy olyan jövő menő kapcsolatot szeretne, ahol megengedett az időnként eltűnök, és aztán visszajövök dolog. Tehát, hogy itt a női érzéseknél azért az bőven az látszik, hogy ő nagyon is elégedetlen azzal, amit itt ebben a kapcsolatban tapasztal, és főleg azért, mert ő azt vetíti rá erre a kapcsolatra, ami az ő múltbeli tapasztalata, és akkor itt visszautalok az első kérdésre, hogy mi ebből az életfeladat egy ilyen kapcsolatból. Na megnézzük akkor, hogy mi várható. Mi várható a következő egy-két hétben. Mi az, ami a következő egy-két hétben ebben a lelki-társi kapcsolatban fog jönni, történni, a kapcsolat milyen energiában lesz. Ez a lap esett le egyébként, úgyhogy ami látszik egyértelműen, hogy itt az érzelmekre helyeződik át a hangsúly a következő egy-két évben, hogy itt találkozás, vágyakra való vágyakozás lesz, nagyon erős. Na nézzük az utazást, hogy lesz-e találkozás. Hát, ezzel nem vagyunk kisegítve, hogy nagyon sokat gondolkodik rajta. Fél a múlttól, a múltbeli élményektől, akármelyik őjük menne, itt a férfi, ha a nő oldalról biztos, hogy nagyon meghányeveti a dolgokat, és nagyon tart attól, hogy ismétlődnek a múltbeli dolgok, bármi is legyen az, nem volt kellemes, és emiatt van ez a nagyon sokat gondolkodok dolog itt. Na nézzük még a szerencsétlenséget. Mert mint mondtam, hogy a múltban is hát nem jól alakultak. Lehet, hogy a találkozások voltak, vagy sikerültek rosszul, ha a kettőtök között ilyen helyzet áll fenn, hogy kettőtök találkozása volt, vagy valamelyik őtöknek olyan következménye lett a találkozásnak, ami hát rossz szájízt hagyott maga után, tehát hogy úgy rosszul
végződött, mondjuk ahogy ott az előbb is látszott, hogy a családban olyan visszhangot keltett, ami aztán az egészet rosszá tette, pedig egyébként az látszik, hogy itt nem rossz a kettőtök találkozása, nem rossz a kettőtök együttléte, hiszen itt az örvendezés van középen, ami nem az elkötelezett kapcsolatnak az örvendezését mutatja, de mégis együttlétet mutat, amiben jól érzitek magatokat, megjelenik az érzések is, tehát nem csak a testi örömöknek szól ez a találkozás, de mégis ott van a sok ha, a sok talán, a sok lehet. Úgyhogy ez egy olyan következő 1-2 hetes időszak lesz, ahol ez fog dominálni, hogy a ha, talán és lehet. Minden esetre én azt remélem, hogyha ott az első kérdésnél elhangzott feladatok, hogy hogyan lehet ezekből pozitívumként kijönni, vagy pozitívan kiszállni, akkor ott, amit mondtam, azokat érdemes elkezdeni. Vannak olyan visszajelzések, hogy vannak, akik csinálják ezt, és vannak eredményeik, hogy már kezdik másképp látni azt, hogy mit korábban milyen hibák voltak, és akkor hát pontosan ezért is mondom el ezeket, hogy ilyen időszakba fogunk lépni, és ez nagyon-nagyon fontos. Hát nem fogunk, hanem már ilyen időszakban vagyunk, mire a videó nyilvánosságra kerül, és innentől kezdve ez nagyon fontos, hogy a gondolatainkat, azokat folyamatosan ilyeneken járassuk a belső fejlődésünkön, mert ha ezt nem tesszük, akkor elvisz a víz mindennel együtt. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, hogyha visszajeleztek, hogy hogyan látjátok ti mindezt, vagy hogyan gondoljátok, hogyan érint benneteket, és mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!